Az Utazás 2014 kiállításon Magyarország legnagyobb turisztikai seregszemléjén 5 kontinens számos országának látnivalóival, kultúrájával és gasztronómiájával ismerkedhettek meg az érdeklődők február 27-e és március 2-a között a budapesti vásárközpontban. Komorocki István, a Nemzetgazdasági Minisztérium államtitkára a rendezvényt megnyitó beszédében kiemelte, hogy tavaly ismét rekordot döntött a vendégforgalom. Az előzetes adatok alapján a kereskedelmi szálláshelyeken 2013-ban 8,8 millió vendég 22,8 millió éjszakát töltött el. Az utazás kiállításnak 2 díszvendége volt, Pécs és Tunézia. Kulturális díszvendége pedig Matyóföld volt. Sárvár városa egy nagyon exkluzív, a víz elemeit megjelenítő standon mutatkozott be, ahol a TDM, a Turisztikai Egyesület, a Sárvári fürdő mellett a Danubius, a Parkin és a Spirit hotelek is képviseltették magukat. A Sárvár Turiszt és TDM Nonprofit Kft. Ügyvezető igazgatója, Haller Ferenc szervezte és koordinálta Sárvár budapesti bemutatkozását. Rengeteg kiállítással kezdődött az év, elsőként Stuttgartba vettünk részt egy kiállításon, majd pedig következett Bécs, Brno, Linz, Prága, ezen kívül pedig most egy méltó lezárás ennek a kiállítási szezonnak igazából az utazás kiállítás, hiszen a magyar küldőpiac is nagyon fontos szerepet tölt be Sárvár idegenforgalmába, és épp ezért vagyunk most jelen egy utazás kiállításon a standunkkal. Nagyon sok helyen azt tapasztaltuk, hogy a magyar standon volt Sárvár kiállítva egy pavilonnal, és direkt Sárvárt kérték, tehát hogy külföldön is ismert igazából a város. Ezt főként a legutóbbi prágai kiállításon vettük észre. Tehát ennek most így 1-2 héten belül még hozománya nem lesz, de hosszú távon gondolkodunk, és hosszú távon remélhetőleg az idegenforgalomban ez komoly hatást fog eredményezni. A TDM megújította az elmúlt hónapokban Sárvár turisztikai honlapját is, a www.sarvar.hu weboldalt, amelyet az utazás kiállításon az érdeklődők is megismerhettek. Nagyon vendégekhez közelibb dizájnt alakítottunk ki, több nyelven sikerült, most már magyar, cseh, német és angol nyelven is elérhető a sarvar.hu, rengeteg új funkcióval, különböző social médiás linkek találhatók rajta, interaktív térképtől elkezdve a galériákon keresztül több videót is feltöltöttünk, tehát egy aktuális, állandóan frissített és elég széles spektrumra kiterjedő tartalommal rendelkezik az oldal. Haller Ferenc ügyvezető kiemelte még, hogy elindult a múlt év végén elnyert, közel 89 millió forintos TDM pályázat megvalósítása is. Igazából ezek párhuzamosan mennek, tehát ami most éppen aktuálisan elindult, ez a felnőtt játszótér építése szerintem heteken belül meg fog kezdődni. Ezen kívül az évszak és attrakció specifikus fotózás, ami zajlik, illetve több másik, az építési, beszerzési, eszközbeszerzési, különböző kivitelezési munkálatok is megkezdődtek, tehát nagyon jól haladunk, úgyhogy folytatjuk a munkát. Már a nyitó napon nagy érdeklődés kísérte a sárvári stand kínálatát, ahová a TDM a város 2014-es programkínálatát bemutató kiadvány mellett a Sárvári Turisztikai Egyesület tagjainak prospektusait, ajánlatát is elvitte. Amikor utoljára itt nyilatkoztam, akkor azt mondtam, hogy ez egy mérföldkő a Turisztikai Egyesület életében, hiszen a magas költségvetések miatt ide a kisebb vállalkozások nem tudnának eljutni, vagy valójában nem érné meg nekik eljutni. Szinte most ugyanezt tudnám elmondani, mind azzal a különbség, amit nagyon fontosnak tartok, hogy akkor 12 kisebb vállalkozás foglalt magába az Egyesület, amely a mai napra már meg 4-szereződött, így több mint 40 vállalkozást tudunk itt a turisztikai kiállításon képviselni. Az idén is elkészítettük a Sárvár-Rádvár külön kiadványunkat, amelyet itt a kiállításon először mutatunk be. Ha a jövőbe tekintek, ezt nagyon nehéz megjósolni, hogy a kiállításnak milyen kézzelfogható eredménye lesz, de bízom abba, hogy a kisebb vállalkozások is ezt érezni fogják. Abba viszont biztos vagyok, hogy ezek a kiállítások szorosan hozzájárulnak Sárvár város Magyarország turisztikai palettáján elfoglalt előkelő helyéhez. Sok érdekességet láthatott, aki kilátogatott az utazás kiállításra. Volt olyan város például, amelyik egy guruló zongorával népszerűsítette magát, amelyen menet közben folyamatosan játszott a zongorista. Szerencsére nekünk is volt mit megmutatnunk a vásárban. Buzás László tavaly indította bringóhintos vállalkozását Sárváron, és most Budapesten is kipróbálhatták az érdeklődők a bringóhintót, amely egy igazi mozgó reklámfelületként is szolgált.
Az utazás kiállítás nyitónapján a sárvári strandot meglátogatta Horváth Gergely, a Magyar Turizmus Zrt. Vezérigazgató helyettese, Mártivadar alpolgármester, Haller Ferenc TDM igazgató és Kiss István, a Sárvári Turisztikai Egyesület elnökének társaságában. Örömmel számolt be a hazai turizmus tavalyi eredményeiről, hisz, mint mondja, trendfordító év volt 2013. Az válság előtti utolsó évünk az a 2007-es év volt, melyet forgalmi adatokat tekintve 2011-ben már elértük, akkori rekordévünk volt. Ezt sikerült növelni 2012-ben is, de még 2011-ben és 2012-ben elsősorban a beutazó forgalomnak a növekedése adta a növekedést. A 2013-as évet egy trendfordítónak tartjuk az eredmények alapján. A KSH múlt héten publikálta az eredményeket, a 2013-as év decemberi adatokat, és az egész évről elmondható, hogy továbbra is fennmaradt a beutazó forgalomnak a dinamikus növekedése, de a belföldi turizmus is nagyon szép növekedésnek indult. Összesen 5,5%-kal növekedett az eddigi rekordévhez képest a 2013-as évi vendég és vendégészaka számadatok, ezek országos adatok, és ami örvendetes még, hogy nem csak a vendégforgalmi adatok, hanem a bevételek is 9,8-del, tehát közel 10%-kal növekedtek, ami elsősorban annak köszönhető, hogy átlagárakat sikerült emelni, valamint a belföldi turizmus növekedésének, mert több összetevője is van, többek között a Széchenyi pihenőkártyának a felfutása. A Széchenyi pihenőkártya 2011-es évben indult, akkor kezdődtek meg a feltöltések a kártyára, és a tavalyi év volt az első olyan év, amikor egy teljes kafetéria összegeket lehetett elhelyezni a Széchenyi pihenőkártyára, és ennek az eredményeképpen a belföldi vendégek a kereskedelmi szálláshelyeken minden negyedik forintjukat Széchenyi pihenőkártyával fizették ki. Ösztönözni tudom csak mindenkit, hogy használja még, hiszen 2012-ben töltöttek fel, azt az idei májusig fel tudják használni. Utazási kiállítás egy kiváló alkalom arra, hogy megtekintsék, hogy milyen ajánlatok vannak, amit érdemes a következő hetekben, hónapokban igénybe venni. A tavalyi évről még több mint 40 milliárd forintnyi összeg áll a rendelkezésre, az idei évi feltöltések pedig azt mutatják, hogy csak a januári feltöltések a tavalyi évhez viszonyítva 25%-kal növekedtek, tehát lesznek összegek a Széchenyi pihenőkártyán, a szolgáltatók tudnak különböző akciókkal, promóciókkal megcélozni. Ezek után a turisztikai szakemberek elégedettek lennének, ha a tavalyi eredményeket sikerülne elérni idén, de valójában ennél sokkal nagyobb reményeik vannak. Egyrészt az előbb említett Széchenyi pihenőkártya felfutásának köszönhetően ez idén újra 5 hosszú hétvégénk lesz a belföldi turizmusban, persze nagymértékben függ az időjárástól is. Az általános magyar gazdaság növekedésének köszönhetően úgy gondoljuk, hogy a belföldi fogyasztás tovább fog növekedni. Egy újabb 5-6%-os növekedést várunk a belföldi turizmustól. A beutazó forgalmunk pedig tényleg most már az idei év a negyedik év, hogy dinamikusan növekszik. Itt további növekedést várunk egy erőteljes piaci átrendeződéssel. Környékbeli országok szerepe pont Sárvár vagy a nyugat-magyarországi régióban nagyon látszódott már az elmúlt években, ez más régiókban is megjelentek most már. A környékbeli országok szerepe, ide sorolom akár a Dél-Lengyelországot is, Csehország, Szlovákia, Oroszország, ahol most már 3 év alatt megduplázódott a forgalom, nagyon dinamikusan növekszik, hogy piaci átrendeződésekkel, tehát nagyon erőteljes növekedést várunk az idén. Elkészült a Nemzeti Turizmusfejlesztési Koncepció tervezete, amely kijelöli a következő 10 év fejlesztési irányát. Nagyon fontos elmondani, hogy most zárult a 2007-2013-as fejlesztési ciklus. Ebben több mint 1300 turisztikai objektum, turisztikai létesítmény épült vagy újult meg. Minden régióban kb. 200-300 turisztikai jelentőségű, akár szálláshely, akár fürdő, akár egyéb látogatóközpontok valósultak meg, ami nagy mértékben hozzájárultak a minőségfejlődéshez, és ez a növekedés ez nem csak a mi dicsőségünk, sőt, elsősorban a szolgáltatóknak a dicsősége, azoknak az embereknek, akik az ágazatban dolgoztak. A fejlesztési koncepciónak a fő irányai megegyeznek ezekkel a nemzetközi trendekkel, hogy a vendégek a minőséget keresik. A minőség nem csak a luxus, tehát nem csak 5 csillagos szállodát kell építeni, sőt úgy gondoljuk, hogy egy olyan kínálati növekedés volt az elmúlt években, hogy elsősorban minőségi bővítésre volna szükség, mint a kínálat további bővítésére. Persze vannak azért hiány régiók, települések, attrakciók, amik még kellenek, hogy elsősorban a minőség van a fókuszban. Horváth Gergely vezérigazgató helyettes elismerően szólt a Sárváron folyó munkáról is. Városunk 2013-ban a vendégészaka szám alapján a termálfürdős települések között nagyon előkelő helyen végzett. Ezzel kapcsolatban Mártivadar alpolgármester is örömének adott hangot.
Sárvár az a 2013-as évben szintén belföldi és külföldi látogatókat tekintve meg tudta őrizni azt a helyét, amelyet az előző évben és években magáénak tudhatott. Külföldieket tekintve a harmadik leglátogatottabb város Sárvár, a belföldieket tekintve a hatodik, és az összességében kiad egy nagyon szép negyedik helyet, ami azt hiszem, hogy mindannyiunkat büszkeséggel tölthet el. Ez összességében 456 000 körüli vendégéjszakát jelent, ez néhány százalékkal több, mint az azt megelőző évben, de mégiscsak arra hívja fel a figyelmet, amit azt hiszem, hogy az előző évi kiállításon is talán ugyanebben a formában elmondtam, hogy a verseny bizony nagyon nagy. És itt látjuk körülöttünk, hogy a standok egyre szépülnek, és mindenki hozza azt, amit úgy gondol, hogy maximálisan hozhat, és az is látszódik, hogy talán az európai turizmus is kijött abból a válságból, ami az előző évben jellemezte, hiszen már a Magyar Turizmus Zrt. Elmondta, hogy úgy tűnik, hogy néhány százaléka azért mégiscsak a magyarországi turizmus növekedésnek indult, és mindenki ebből a tortából, egy kicsit növekedő tortából szeretné kivenni a részét. Tehát nekünk is nagyon sokat kell azon dolgoznunk, hogy azt a pozíciót, amelyet a város magáénak tudhat, megőrizzen. Márti Vadas szerint ebben a munkában az önkormányzat felelőssége és szerepe is nagy. A további fejlődést saját beruházásaival és koordinációval is segítenie kell. Az látszik, hogy akik együtt tudnak működni, és erre még egyszer többszörösen visszautalok mindig az ausztriai példára is, hogy bizonyos tartományi szinten, ha nagyon jól fognak, akkor nagyon szép eredményeket tudtak magukénak. Ha mi ezt Sárváron meg tudjuk tenni, és megtaláljuk azokat a közös kapcsolódási pontokat, amelyek egyébként vannak, még akkor is a szolgáltatók között, hogy azok különböző mezőben dolgoznak, de mégiscsak vannak közös kapcsolódási pontok, akkor előbbre tudunk lépni. És akár a turisztikai pályázatunk, amely most már tényleg megvalósítás alatt van, és hetente vannak egyeztetések, és remélem, hogy a következő hetekben már a fizikai eleme is majd valahol elkezdenek megvalósulni. Ez mind abba az irányba mutat, hogy a városban egyre inkább előre tudjuk lépni, és a vendégeket tudjuk fogadni megfelelő színvonalon. És még egy gondolatot ezzel kapcsolatban szeretnék jelezni, hogy tájékozódva és beszélgetve a turisztikai szakma képviselőivel a minőségi vendéglátás, a minőségi szolgáltatás borzasztóan fontos. Akkora nagy a konkurencia, akár nem is mondanék talán most más fürdővárosokat, mert talán mindannyian tudjuk, de az biztos, hogy mindannyian mi vendégek, akik elmegyünk különböző helyekre, akkor fogunk visszamenni, hogyha ott jó szolgáltatást kapjuk és jól éreztük magunkat, és nekünk is ezt kell tenni, mert akkor fog hozzánk visszajönni a vendég. Tehát összességében én azt látom, hogy az a külföldi vendégpotenciál, a csehek, az osztrákok, a németek, akik az eddig években megvoltak, őket visszavárhatjuk, jó bizalommal visszavárhatjuk a teljesítményünk alapján, de már gondolkodnunk kell azon, hogy milyen más irányokban és esetleg nációk felé tudunk majd nyitni. A magyar forgalom felé pedig valóban meg kell őriznünk azt a minőségi kínálatot, amit az eddigiekben is tettünk. A KSH előzetes adatai alapján nem csak a termálfürdős városok között, de az összesített listában is őrzi pozícióját Sárvár. Hazánk 7. leglátogatottabb települése lett 2013-ban, a top 10 egyike. A sárvári turisztikai szakemberek és a városvezetés is bízik abban, hogy 2014-ben tovább nőhet Sárvár látogatottsága a belföldi és a külföldi turisták körében egyaránt.